A majd egy évezredes múltú nagyközség igen dinamikusan fejlődött az elmúlt évek során. Az ideérkező idegennek méltán fémjelzik ezt azok az új létesítmények, amelyek az itt élő lakosság szorgos munkájának eredményeként valósultak meg. Így a Tiszatáj mezőgazdasági termelőszövetkezet által létrehozott új üzemanyagtöltő állomás, amely a helybéli 600 autótulajdonos tankolási lehetőségein túl biztosítja az átmenő forgalom üzemanyaggal való ellátását. A hagyományos családi házak mellett egyre kedveltebb lett az építeni szándékozók körében a többszintes társasházak építése, mely a városiasodás kezdetének jelképe is egyben. A népesség megtartó képesség növelése érdekében számos új munkahely létesült mind a mezőgazdaság, mind az ipar területén. A hagyományos ágazatok mellett ma már a TS-ekben is megtalálható a feldolgozó és az ipari tevékenység. A Tiszatáj termelőszövetkezet faüzemében dolgozza fel, főleg exportra kerülő rakodólapokká a község határában lévő több száz hektáros erdők fatermését. Az igen jól jövedelmező dohány termése is részben helyben kerül feldolgozásra a szövetkezet gázfűtésű szárító üzemében. Korszerűsödött a község ősi foglalkozási ágazata, a halászat. 1986-ban a gazdaságosság és az eredményesebb nagyüzemi módszerek meghonosítása érdekében egyesült a Virágzó Halászati és a Búzakalász Mezőgazdasági Szövetkezet. A szövetkezet, hogy biztosítsa az állandó, választékos halellátást, továbbra is fenntartja a kisszerszámos halászati tevékenységet. Ezzel a folyamatos árukínálat mellett megőrzi az utókor számára ennek a nehéz, embert próbáló foglalkozásnak a romantikáját is. A község gazdasági vezetői a múlt hagyományainak ápolása mellett gondolnak a jövőre is. A környező települések és a megyei tanács összefogásával a község határában elkezdődött a Tiszamenti talajjavító és öntözés fejlesztési program, amely a helyi TS-ek területéből több mint 3000 hektárt érint. A beruházás megvalósítása után, amely a 90-es évek elején várható, teljesen átalakul a TS-ek termelési szerkezete, gazdálkodásukat nem fenyegeti többé aszály, és hatékonyabb, eredményesebb lesz munkájuk. Változott a házi ipari szövetkezet profilja is. A hagyományos vesszőből készült áruk mellett faipari termékek gyártásával és cipőfelsőrész készítésével is foglalkoznak. Itt készülnek a közkedvelt ruhaszárítók, amelyek szinte minden család otthonában megtalálhatók. A helybéli foglalkoztatás választékos lehetőségeinek biztosítása érdekében létesült a községben az alföldi cipőgyár felsőrész készítő telepe. A többségében amerikai exportra kerülő termékek gyártása igen magas minőségi követelményeket támaszt az itt dolgozók elé.
az üzem lelkiismeretes munkáját dicséri, hogy eddig kifogás nem érkezett gyártmányaikkal kapcsolatban. A műanyagok térhódítása olyan változást is hozott a település életében, hogy a villamos szigetelő és műanyaggyár részleget alapított Tiszaalpáron. Hőre keményedő műanyagokból gyártják itt a különböző elektromos berendezések alkatrészeit. A termékek korszerűsítése érdekében jövőre áttérnek az alacsony nyomású technológiával készült poliészterek feldolgozására. A község legjelentősebb ipari telephelyévé fejlődött az MMG Automatika Művek Tiszaalpári gyáregysége, ahol ma már több mint 200-an dolgoznak, és a termelési érték meghaladja a 120 millió forintot. A fejlődés a gyártmányok változásában fejeződik ki legérzékletesebben. Kezdetben egyszerű sajtolást és sorjázást végeztek a dolgozók, majd egyre több termékgyártása került a telephelyre. A mai készáruk között megtalálhatók a különböző típusú Lada gépkocsik műszerfalai, a Polski Fiat 126-os, a Zastava gépkocsik kilométerórái, továbbá a vonalerősítők, az 1 és 2 csatornás tápegységek, valamint az izolexek. A gyár vezetése további bővítést tervez a községben, amelynek eredményeként újabb termékek gyártása kerül a gyáregységhez, és további létszámnövelésre lesz lehetőség. A választékos, helybeni munkalehetőségek mellett a település lakóinak jó közérzetét jelentősen meghatározza a kommunális szolgáltatások színvonala. Ezen a téren is alapvető változások történtek az elmúlt évek során. A helyi szövetkezetek, vállalatok és a lakosság közös összefogásával 1983-ban megérkezett a vezetékes gáz a községbe, és alig 3 év alatt valamennyi közintézmény és belterületi lakos számára rendelkezésre áll a vezetékes gáz. A Tiszatáj TS segítségével a külterületi lakótelepen is gáz szolgáltatja az energiaellátást.
A közös összefogás eredményeként 1986-ban a község bekapcsolódott a nemzetközi Crossbar távhívó hálózatba, amely közelebb hozza a világot Tisza-Alpárhoz, vagy a község került közelebb a világhoz. Az egészségügyi ellátás színvonalának növelését jelentette a 3. orvosi körzet beállítása, ezen belül a gyermekorvosi ellátás megteremtése és új gyógyszertár létesítése. Szolgáltatási tevékenységet több mint 70 kisiparos és szolgáltató vállalat végez a község területén. Nem idegen már a falusi lányok és fiatalasszonyok körében sem a kozmetikai szalon. Korszerűsödött a kereskedelmi ellátás is. A számos élelmiszerbolt mellett gyorsan kedvelt lett a központi ABC áruház, ahol szinte minden áru megtalálható, amely egy háztartás vezetéséhez szükséges. A kenyérgyár új színfoltja lett a gyorsan fejlődő nagyközségnek, mind külső megjelenési formájában, mind pedig az itt gyártott termékei alapján. Feladata a helyi lakosság mellett Lakitelek és Nyárlőrinc község kenyér- és péksüteménnyel való ellátása. A háztáji kiskertekben termelt áruk egy része a piacon cserél gazdát, csak úgy, mint a helyi eseményekről szóló hírek, információk többsége. Az iskola bővítésével és a tornacsarnok felépítésével kiteljesedtek az oktató-nevelő munka tárgyi feltételei is. A távolságokra jellemző, hogy a tanulók többsége ma is kerékpáron jár iskolába, amelyek jól megférnek a zsibongó udvaron, ahol a szüneteket is örömmel töltik a diákok. A korszerű oktatást segítik azok a számítógépek és videotechnikai berendezések, amelyek többségét a helyi üzemek ajándékozták az iskola tanulóinak, hogy a tisza-alpári gyerekek többé ne legyenek hátrányos helyzetűek városi társaikkal szemben. A kis fiatalok féltőn őrzik az évszázados népi hagyományokat. Már a római birodalom idején virágzó szőlőkultúra volt a község területén. Ennek tiszteletére kerül megrendezésre évente a szüreti mulatság, amelyre több héten keresztül nagy szorgalommal készül a település egész lakossága.
A Kiskunság mostoha körülményei az évszázadok során kemény, acélos embereket neveltek az e vidéken élőkből. Ezeket igyekszik megformálni a község egyetlen fafaragója, aki maga is szinte utolsó képviselője az eltűnőben lévő régi életformának. Megfelelően gondoskodnak itt a munkában megfáradt öregekről. Tovább bővül a községben működő szociális otthon, hogy újabb nyugdíjasoknak biztosítson gondtalan öregkort. A község határában kanyargó, holt Tiszaág és háborítatlan környezete nem csak a helybéliek számára nyújt pihenési és kikapcsolódási lehetőséget, hanem a környező települések lakói is szívesen töltik szabadidejüket a község szépen fejlődő üdülőkörzetében. Tisza-Alpár történelmi hagyományaira alapozva, s mai adottságait felhasználva reménykedően tekinthet az elkövetkező évszázadok elé.